Sziasztok! Az előző videóban a keretezésről, mint manipulációs technikáról beszéltem, és ez is ennek egy eleme, de egy olyan eleme, ami szinte önálló témakör, maga a félelem. Rettentő sok döntésünket félelem határozza meg az életben, olyanokról is, amikről nem gondolnánk. Sőt, egyesek odáig mennek, hogy egyes hőstettek is azért keletkeznek, mert valaki fél a szégyentől. Úgyhogy nem inkább a hősiesség, hanem a félelem. Ha kicsit odafigyelünk magunkba, látható, hogy rettentő sok döntésünket a félelem határozza meg, és nagyon fontosnak tartom a félelemről beszélni, hiszen a narcisztikus is rengetegszer használja ezt a manipulációt. Alapvetően a keretezéssel félelmet is keretezhetünk. Hatalmas tragédia történt vonatbaleset, de az utasok 90%-a már rendben van, és megúszta apró sérülésekkel. Ez pozitív keret, biztonságérzetet kelt, itt a 90%-ról beszélünk. Ha viszont úgy keretezzük, hogy a vonatbalesetben az utasok 10%-a szörnyet halt, akkor az egy elég negatív keret, és tragédiát sugall, félelmet kelt. Szóval mennyire számít, hogy a pozitív 90%-ot vagy a negatív 10%-ot hangsúlyozzuk ki. Joseph Kirschner manipuláció művészetében külön fejezetet szentel a félelemnek, és ezt nagyon-nagyon jól is teszi. Úgy épül föl a félelemre épülő manipuláció, hogy félelmet keltek, és utána kínálok rá egy megoldást. Föloldja ezt a feszültséget, amit a félelem kelt. Félhetünk attól, hogy elveszítünk valamit. Engem hívtak föl félálomba biztosítási üzletkötő, hogy így fog leégni a házam, úgy fog leélni, nem félek, hogy elveszítem? Hát, milyen tárgyaim vannak? A tévét féltem, a számítógépet, telefont, ezeket. És mondtam neki, hogy nem lehet, félek még a meteorit becsapódástól is, illetve attól is, hogy az UFO-k el fognak rabolni, hogy erre nincs valamiféle biztosítási szerződés. És akkor elcsendesült, és utána leesett neki, hogy átláttam ezen, hogy ő félelmet akar kelteni bennem, és még soroltam, hogy még mi mindentől félek az életbe, meteorit becsapódástól, űrlények UFO-val megérkeznek és elrabolnak, stb. Úgyhogy ez egy bevett manipulációs technika, hogy félelmet keltenek, rád ég a ház, elveszíted a tulajdonodat, valamit elveszítesz. És akkor megoldást kínál, hogy mégse fogsz mindent elveszíteni, ha biztosítást kötsz. Megyek biztosítást kötni. Most nem azt mondom, hogy nem kell biztosítást kötni, mert tényleg ennek van egy pozitív hozadéka is. Mindenki mérlegeljen, csak hogyha valaki ilyen félelemkeltő manipulációval akar rá bírni valamire, akkor az ott nálam fölvillan egy ilyen piros lámpa. Most a csendelverés is egy ilyen. Mi köze van a félelemhez? Tehát, hogy valami, ami az enyém. Tehát a narcisztikus azt mondja, hogy megmutatta, hogy milyen a lovebombing, és ha nem teszed azt, amit én elvárok tőled, akkor visszaveszem, amit neked adtam. Nem hiszed el? Na, megmutatom, csendelverek. Visszaveszem. És te félsz, hogy elveszítesz valamit. Elveszíted a legelején lévő lovebombingot, ami igazából nem is egy valóságra épülő idealizált kép volt, de akkor is a félelmet kelti benned. És ragaszkodjál akkor. Elveszem, ha nem így lesz. És figyelmeztetlek, hogy képes vagyok erre, ez a csendelverés. Akkor félek a bizonytalanságtól. Közlik, hogy felelősségteljes családapa vagy, de történt egy olyan eset a szomszédba, hogy elindult, 41 éves volt, mint most én, és összeesett a férfi, meghalt, hátrahagyta a feleségét, a gyerekét, és most hirtelen nem is tudja, hogy mihez kezdjen szegény asszony. Aztán érdekes módon pont aki elmesélte neked ezt a történetet, fölajánl és elkezd beszélni az életbiztosításról, hogy ez amúgy megoldás lehet. Tehát, hogy itt van ennek a kulcsa, nem mindig rossz, tehát ezt mérlegeljük. Csak hogy van egy ilyen, hogy felvillantunk egy félelmet, és kínálunk rá egy megoldást. Ilyenkor az emberek hajlanak gyorsabban erre a megoldásra, hogy az ő félelmüket csillapítsák.
És hát hogy van a félelem bizony, de hányszor halljuk ezt a narcisztikus, hogy mihez kezdesz nélkülem? Főleg, hogyha izolált, főleg, hogyha a munkahelyedet megtorpedózta, hogyan tartod el magad? Ha van közös gyerek, akkor milyen jövőt akarsz az én gyerekemnek, a te gyerekednek? Tényleg ezt akarod? Tényleg feláldoznád a gyereked jövőjét önzőségbe, hogy te elhagysz engem? Meg amúgy mihez kezdesz? Miből fogsz élni? Hol fogsz lakni? Bizonytalanság. A bizonytalanságtól is félünk. És kínál egy megoldást, de itt maradhatsz, hogyha betartod az én játékszabályaimat. Úgyhogy igen, félünk attól, hogy elveszítünk valamit, a narcisztikus kihasználja. Félünk attól a bizonytalanságtól, a narcisztikus kihasználja. Félünk rengeteg sok minden dologtól, és hogyha valaki félelmet kelt, és utána egyből kínál egy megoldást, akkor hajlunk abba az irányba. Nem mindig rossz, mérlegelni kell, de ez egy manipulációs technika, a félelemmel való operálás. És a narcisztikus ezt rettentően zsigerien jól csinálja. Na most hogyan szerítsük meg a félelmeinket? Joseph Kirschner is tesz erre egy megoldást, és nagyon használható az ő útmutatása. Igazániból én úgy fogalmaztam át, egyszerűsítettem le, hogy megszelídítem a félelmet, de hogyan szelídítem meg? Egyszerűen, nagyon szimpla módon, egy döntést állítok a félelem elé. Megkérdezem, hogy mitől félek pontosan, és miért. Mondjuk én féltem a fiamat, és nem merem. Félek attól, hogy eltöri a lábát a gördeszka pályán. Mondjuk gördeszkázna. Ez az én félelmem. Mit tehetek érte? Hogy bezárom a szobájába, és nem engedem ki soha többé játszani. Mert félek, hogy eltöri a lábát. Na most akkor ez lehet a legrosszabb, megvizsgálom a legrosszabbat, és utána, ezek után, miután rájöttem, hogy mitől félek pontosan, mi a legrosszabb eshetőség, utána megkérdezem magamtól, hogy megéri így kivédeni a félelmet, vagy vállalom a kockázatot. Vállalom a kockázatot, nem akarom rabságban tartani, menjen ki játszani, és innentől kezdve, hogy én döntöttem, megvizsgáltam a kérdést, és vállalom ezt a kockázatot, így megszelídítettem a félelmet. Nem kell csak úgy félelnem, mert ott van. Hát így döntöttem. Benne van a pakliban. Félek a repülőgép balesettől. Mennyi az esélye? Mégis el akarok menni? Igen, akkor ne féljek közbe, mert így döntöttem. Csillapítom, megszelítem a félelmet. Úgyhogy így lehet, hogy megvizsgáljuk. Felszínre hozzuk, hogy pontosan mitől félünk, mert már annyi minden sok dologtól félünk, hogy nincs pontosan a felszínen. Jöjjünk rá, hogy mitől félünk pontosan, mi a legrosszabb, ami történhet, és állítsunk mögé egy döntést. Ezzel megszelídítjük a félelmünket, és nagyon sok manipulációtól, illetve felesleges aggódástól, félelemtől mentesítsük magunkat, és én úgy vallom, hogy minél inkább kevésbé félünk, vagy minél több félelmünket szelídítettük meg, annál inkább szabadabbak is vagyunk.